Sziasztok, kalandorok! Üdvözlök mindenkit a hellovilágblog.hu YouTube csatornáján, engem Szenci Zsoltnak hívnak, és egy nagyon különleges helyről jelentkezem. Itt vagyok Oszaka mellett a Katsuji templomba, az egyik kedvenc templomomba, ami a győzelem temploma. Több mint 1300 éves, részletesen be fogom ezt nektek mutatni a mai videóba. Óriási Daruma figura kultusz van itt, beszélünk majd a Daruma babáról. Olyannyira, hogy képzeljétek, rajtam is van egy tetoválás, ahol a Daruma baba felkerült, ennek is elmondom a jelentőségét. Úgyhogy ebben a videóban, hogyha megtisztelő figyelmetekkel végigkövetitek ezt a pár percet, akkor erről a templomról fogok beszélni. Itt vagyunk a templom egyik kultikus részénél, itt rengetegen szoktak fotózni, itt rengeteg kis Daruma baba van. És ki is ez a Daruma? Hát Daruma, képzeljétek el, Bodhidharma, azaz a zen buddhizmus, a japán zen buddhizmus alapítójának a tulajdonképpen mesebeli kis figurája, egy ilyen baba figurája. Ez egy nagyon-nagyon szerencsés figura itt Japánban. Nincsen neki keze, lába, mint látjátok. Méghozzá azért nincs keze és lába neki, mert képzeljétek el, hogy Bodhidharma 9 évig meditált, és ez alatt úgy elmerevedett, hogy egyszerűen eltűnt a keze és lába neki, úgyhogy a babát is így ábrázolják. Ezek a babák itt egyébként most megállnak, de klasszikusan ezek borulós babák, tehát ilyen aljuk van, méghozzá oda van a súly rakva, és ennek is van egy jelentősége, amit hamarosan elmondok nektek, hogy miért fontos az, hogy a Daruma baba az eldől, és azonnal vissza is áll. A Daruma figura Japánban a kitartásnak a jelképe, ezért is van ilyen súlyozott alja, hogy mindig eldől, de mindig föláll, ezzel is azt jelképezik. El lehet esni, tehát hogy vannak a problémák az életbe. De hát kitartással azért ezeket át lehet lendíteni, és minél kitartóbb az ember, annál inkább mellé fog állni a szerencse is. Ezért is a szerencse egyik jelképe a Daruma baba, illetve a kitartásé, de legfőképpen a kitartásé. Egyszerűen nincs olyan szituáció, amiben ha az elég kitartó az ember, akkor ne tudna kijönni sikeresen. Van is egy ilyen japán mondás, hogy 7-szer elesel, de 8-szor felállsz. És ez mind a Daruma babához kapcsolódik. A füstölőnek pedig különleges jelentősége van, hiszen a babát, amit megvásárolnak, azt meg kell tisztítani a gonosz elemektől, a gonosz szellemektől, a rossz energiáktól. Úgyhogy ilyenkor mindig az szokott lenni, egy füstölő ceremónián keresztül a babákat megtisztítják, mielőtt megfestik majd a szemüket, de hát erről a szemfestésről is mesélek. Hatalmas célok elérése érdekében mindig el kell kezdeni a folyamatot. Hát ez úgy néz ki, ez a folyamat elkezdési, hogy leülnek, és a megvásárolt babának általában a bal szemét beszínezik. Ekközben már arra a dologra gondolnak, amit szeretnének elérni, ami elég nagy szorgalmat, kihívásokat igényel, ahhoz a Daruma baba segítségét kelljen kérni. Vagy ezek után, miután beszínezték ugye a bal szemét, egy nagyon jól látható helyre kiteszik a lakásba, legyen az a nappali, konyha, munkaasztal, lényeg az, hogy mindig szem előtt legyen. Ezáltal folyamatosan az embert arra ösztönözze a Daruma baba, hogy ha-hó, ma mit tettél a célodért, ha-hó, mennyire vagy ma kitartó, azért, hogy elérd azt a célt, amit szeretnél, hisz elkezdtük a folyamatot, haver, hát berajzoltad a bal szememet, ugye? Hát akkor muszáj végigvinni a folyamatot, kitartónak kell lenni. És miután elérték a célt, megvan ez a bődületesen nehéz dolog, amiért azt a bal szemet berajzolták, akkor általában azt szokták csinálni, hogy a jobb szemét is beszínezik, innentől kezdve
tekinthető befejezetnek ez a folyamat, és ekkor a Daruma figurával két dolog szokott történni, vagy elteszik, vagy visszahozzák ide a templomba, leteszik, azért van itt ennyi Daruma baba, és évente egyszer itt a templomnak a szerzetesei, templomnak a dolgozói összeszedik, és van egy hatalmas nagy égetés, amikor az összes Daruma figurát elégetik. Én a tetoválásomon, mint látjátok, nekem is csak egy szeme van beszínezve, a bal szeme, úgyhogy vannak még céljaim, illetve egy célom van, több is van, de amikor készült egy dologra gondoltam, én viszont nem fogom a kezemet elégetni, ezt megígérem nektek, hanem majd jól elteszem szépen egy hosszújú pulóverbe. A kacúji templomot 727-ben alapították. Azokban az időkben leginkább a császárok, illetve a nagy szamurájharcosok jöttek ide komolyabb döntés, nagy vállalkozás, illetve harc előtt imádkozni. A Daruma csak később került ide. Ugye a kettő erősen összefügg, hiszen a kacúji a győzelem templomát jelenti szó szerint, és ezért nagyon jó helyen van maga a Daruma jelkép is, hiszen ugye a kitartást jellemzi leginkább. Kalandorok, nagyon szépen köszönöm a figyelmeteket, nagyon köszönöm, hogy megnéztétek a videót, remélem, hogy tetszett, ha igen, akkor megköszönöm, hogyha dobtok egy lájkot, vagy egy feliratkozás gombot, ha pedig jönnétek és megnéznétek Japánt velünk, vagy akár Kolumbiát, vagy Új-Zélandot, akkor tudjátok, hellovilágblog.hu, rengeteg kalandutazásunk van, menjetek fel a weboldalra és nézzétek meg, várunk benneteket szeretettel, még egyszer köszi a figyelmet, találkozunk a következő epizódban, ami még egészen biztos, hogy innen Japánból fog jönni. Sziasztok! Viki, mondtam már neked egy viccet? Tudod, hogy mikortól van hivatalosan Japánban nyár? Július? Nem. Onnantól kezdve, amikor a WC deszkán kikapcsolják a fűtést. Jaj, Istenem!